Aztán mire második András hazajött Magyarországról, már akkora balhé volt a földesurak és az egyház és mindenki között, hogy hát sürgősen valami rendet kellett tenni, és ennek volt egy ilyen következménye az aranybulla kiadása is 1222-ben. Tehát itt volt egy ilyen remek turistaúton, ám elég költséges turistaúton a király, miközben otthon meg szétestek a dolgok. Onnan pedig észak felé végig a tengerparton haladunk. Itt pedig Ambrit városának a maradványai. Szóval a föníciai temetkezési helyen vagyunk. Ez a város, Amrit a mai arab neve, ez régen föníciai nyelven Marat volt, nem összekeverendő a híres Jakobinussal, akit a kádjában öltek meg, szóval Marat. Aztán elfoglalta Nagy Sándor, egyébként 333-ban Krisztus előtt, és a görög neve a településnek Marathos volt. Marathos hasonlít a maratonra. Marathos. Nagyon brutálisak ezek az oszlopok, sokkal nagyobbak, mint így a képen látszanak. Ekkora egy ember, mondjuk úgy. Most megmutatom az arányokat. Tehát ilyen magas ez. És ott van a tenger. A nekropolisz után elnézünk a valódi városba, az egykori város központba. Ez kicsit északabbra van. Most pedig megnézzük Mabed istenség templomát. Kicsit olyan, mint hogy My Bad angolul, de ez Mabed. Ez volt Amrit város fő temploma a föníciai időkben. Szóval igazából ennek a templomnak a neve az, hogy Mabed. Egészen lenyűgöző. Ugye körben látjuk ezt az oszlopsort, némelyik már ide bedőlt ebbe a medencébe, tehát itt víz állt, és középen volt ez a szentély, és amikor jöttek az emberek leróni tiszteletüket Májkát istenség előtt, ilyen kis csónakokba szálltak, és azzal hajókázták körbe ezt a szentélyt, és ajándékokat vittek az istenségnek. És nagyon jó béka koncert is van, ezt is rögzítjük. Ott van ugye a szobor, a főpap például ide tud jönni, vagy hát aki áldozatot akar bemutatni, itt lehet állatokat áldozni, vagy ajándéktárgyakat ide helyezni. Itt ilyen kikötőszerűség, sorakoznak a kis csónakok, ide hozzuk a beteg rokonainkat, berakjuk a csónakba, és oda visszük a szentély köré, hogy mindenképpen meggyógyuljon. Már is egy kedvencem lett ez az Amrit, és a békáké is. Top listás mindenképpen. Ez pedig itt a világ egyik legrégibb stadionja, és méretében érdekes módon meg is egyezik nagyjából a görög stadionokkal. Voltak olyan feltételések, amelyek szerint ezt a rómaiak építették, de ezt megcáfolták, tehát ez egy eredeti föníciai stadion. Itt ültek a nézők szépen körben, és itt lehetett szaladgálni, viaskodni, és minden hasonlót csinálni.
Ez itt mögöttem, ez a kornis, ugye itt a közel-keleten jellemzően az összes ilyen tengerparti sétányt kornisnak hívják, francia szóból eredően, ugye a szarvat jelenti, tehát elvileg ennek így görbülnie kéne. Ez speciál tök egyenes, de ezzel nem fogunk összeveszni. És most pedig fogunk egyet kávézni, mert ez reggel elmaradt, és ezt úgy érzem. Ezzel fogunk nyerni. Április 18-án van a húzás. És ilyen nagyon szép, hát ilyen muszlim katonák vannak rajta. Ezzel nem nyerünk, akkor semmivel. 16 million dollars, yeah. 60 millió szír fontot fogok nyerni. Itt Tartusban van egy nagy kikötő, amelyet az orosz flotta is használ. És annak az egyik jelentős oka, hogy beavatkoztak az oroszok ebbe a háborúba, az pont az volt, hogy azt fenyegette őket, hogy elveszítik ezt a kikötőjüket, és ez nyilván rosszul érintette volna Oroszországot és a földközi tengeri jelenlétét. Most pedig megyünk Markat várába, Margat helyesebben, még helyesebben Al-Markab, arabul Markab, nem Margat, de nem baj, átkeresztelték a keresztesek Margatra, Markabról. Na hát itt van Margat vára. Az a torony, az például most a földrengésben leomlott, és más károk is érték az épületet, úgyhogy ezért sem tudunk bemenni várhatóan. Igen, sajnos nem csak azt a tornyot érte kár, hanem azt a középső részt is. Konkrétan zizeg ez a felső vezeték, és a fejem is zsizseg. Egyébként ez a vár is, ahogy Craig de Chevalier, ugyanúgy a johanniták kezére került, csak az ugye 1144-ben, ha jól emlékszem, ez pedig 1187-ben. Fontos magyar vonatkozás, 2007-től kezdve a Major Balázs vezette régész csapat, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem régész csapata folytat feltárásokat, és a szíriai polgárháború alatt is ásattak itt, és hozzájuk fűződik egy csomó felfedezés, például a vár kápolnának a freskó ciklusát ők tárták fel. Remélem, hogy a földrengésben ez nem károsodott túlságosan. Sajnos nem biztos, hogy meg fogjuk tudni ezt nézni. Ott a tenger, arra van Latakia, arra van Tartus, és itt van Margat vára, amely ellenőrizte ezt a nagyon fontos útvonalat. És sajnos ott végig látszik, hogy a földrengésben leomlottak részek. Itt is jól látható a földrengés, ide hullottak le a kövek. Hát sajnos csak eddig tudunk most eljutni. Szóval nem csodálom, hogy II. András ennyire belelkesedett. Tényleg ez egy nagyon fontos vár. Ebből kiválóan látszik, hogy itt mennyire jól lehet ellenőrizni a tengeri útvonalat, illetve a tengermenti útvonalat. Egyébként az ő keresztes hadjáratbeli részvétel, ez az 5. keresztes hadjárat volt. Hát nem hozott túl nagy eredményeket, inkább egy ilyen műkincsgyűjtő út volt, ami rengeteg pénzbe került, tehát ő ugye nagyvonalon felajánlott 100 márkányi évi jövedelmet ennek a várnak, meg megint 100 márkányit a másiknak, Craig de Chevaliernak, de állítólag csak Gizella királyné, tehát István király feleségének a koronáját elkótyavetyélte 140 márkáért, azért, hogy tudjon venni ereklyéket, meg finanszírozni tudja az útját. Ja, és nem mellesleg magát Zára városát, ugye mai Zadárt,
azt átadta Velencének annak fejében, hogy őt ide szállítsák hajón. Splitből, Spalatóból ott szállt hajóra, és egészen Akkóig hajózott. Ez a mai Izraelben van, és onnan elindult észak fele, és aztán erre is ellátogatott Márgetvárához. Aztán mire második András hazajött Magyarországról, már akkora balhé volt a földesurak és az egyház és mindenki között, hogy hát sürgősen valami rendet kellett tenni, és ennek volt egy ilyen következménye az aranybulla kiadása is 1222-ben. Tehát itt volt egy ilyen remek turistaúton, ám elég költséges turistaúton a király, miközben otthon meg szétestek a dolgok. Márget. Hát azt hiszem, hogy itt sokkal többet nem fogunk tudni csinálni, úgyhogy elindulunk tovább még észak felé, és megnézzük Saladin citadelláját is. Most egy 2 órás út következik Saladin váráig. Közben kiszámoltam, hogy ez a 60 millió szírfont, amit nyerni fogok a bácsitól vett sorsjeggyel, az nem is kevés pénz, az olyan 3 millió forint. Úgyhogy ez már egész kellemes. Remélem nyerünk. Hát elég impozáns. De láttuk itt a városban is, ahogy átjöttünk, hogy a földrengés ledöntött több házat is, úgyhogy emiatt nem lehet most bemenni ide sem, sajnos. Szóval Saladin vára, Kalat Salahadin arab néven. Azért kapta ezt a nevet, korábban nem így hívták, hanem Saihun, illetve franciásan Saon vár, mert Salahadin 1188-ban elfoglalta. Tehát ugye a Krag de Chevalier-t nem sikerült ebben az évben elfoglalnia, ezt a várat viszont igen. Itt a külső vár innen elkezdődik, és a belső vár még csak ott fent. Nem vagyok a középkori hadtudományok nagy tudora, de olyan fura nekem, hogy ezt a várat egy olyan helyre építették, ahova az ellenség, hogyha elfoglalja a környező szirteket, sziklákat, akár azt a helyet, ahol most én állok, akkor könnyedén beláthat a várudvarba, és láthatja, hogy honnan, hova csoportosítanak át egységeket, vagy miket vonultatnak fel. Állítólag maga Saladin is a fiával együtt itt töprengett, hogy lehetne bevenni a várat 1188-ban, és végül találtak egy utat, amivel itt megkerülték az erődöt, és oda arra a szemközti hegyvonulatra állította fel a katapultjait. Ugye ezek még nem tűzfegyverek voltak, de ilyen nagyon ötletes, rugós megoldással haigálták a köveket a citadellára, a várra, és így sikerült elfoglalniuk. De menjünk át a túloldalra, nézzük meg onnan is. Ott is látjuk a földrengés nyomait, így megrepedezett a torony. Elvileg itt lehet felmenni. Na azért csak fölnézünk, hogy meddig lehet eljutni. Arabul, angolul, oroszul. Itt például látszanak a földrengés nyomai, itt végig ezeket a nagy kődarabokat ketté roppantotta. Ott is látszik. Sok repedés miatt ez a vár most tulajdonképpen egy Krag de Chevalier lett. Szóval ez is jó meló lehetett ezt itt kiválni, hogy a citadella és a környező sziklák között legyen egy ilyen nagy rés, és akkor ott volt a csapóhíd, ott lehetett bemenni a várba, ezen nyilván híd volt.
tényleg ez megy. Kedvességből kaptam ezt. Hogy mondjam el, hogy várom, stb. Most megérkeztünk Latakiába, de még egy ellenőrző ponton várunk. Aztán megyünk vacsorázni. Tenger illat van, meg egész jól néz ki itt erre. Jó, hát az látszik, hogy nincs nagy szezon, most április 8, de hát nyáron van itt az igazi nagy élet, úgyhogy meg a nagy meleg is egyébként. És hát mi lehetne autentikusabb név egy arab-szíriai étteremnek, mint hogy Rio Rest. So it's called Mexicano, like this. Mexican. Mexican. Azért hívják Mexiknak ezt a megoldást, mert Mexikinek azért hívják, mert az alján, most azt pont nem tudom, hogy láttuk-e, kifacsart citromlé volt, és itt körben pedig só figyelhető meg. Tehát ilyen tequila módon. Kaszák. No? Just drink. Wow. Ez nagyon fura. Sós sör citrommal. Thank you. I'm okay that. We are friends now. Na hát itt van a Bahr, a tenger. Bahr. A szállodai szobákban az egyik legidegesítőbb dolog tud lenni, amikor úgy betűrik a takarót, hogy alig lehet kirángatni. Na most itt egy különösen atombiztos megoldást figyelhetünk meg. Tök koszos a telefonom. Nos, hát itt vagyunk Latakiában. Volt egy olyan tervem, hogy még besétálok a városba, és ott körülnézek egy kicsit, de most annyira kint van a szállodánk itt a tengerparton, hogy ez most elmaradt szerintem. A hal az nagyon finom volt, Ajaj-nak hívják ezt a halat, ez elvileg ez a sea bream, tehát a tengeri süllő vagy tengeri keszeg, ezeket sosem tudom. Finom volt, olyasmi volt, mint a hek. Holnap megyünk Aleppóba. Ez a város rengeteget szenvedett a polgárháború alatt, és ráadásul, mintha ez nem lett volna elég, még a földrengés is sújtotta, tehát egy csomó épület most dőlt össze a 2023-as földrengésben. És egyébként egy jó nagyot kell kerülnünk is holnap, tehát nem lehet a leglogikusabb és legegyenesebb úton Latakiából Aleppo felé menni, mert Idlib és környéke a szabad szír hadsereg kezén van, és ezért ezt nagy ívben ki kell kerülnünk, hogyha kormány által kontrollált területeken vagyunk. Na jó, szerintem mára ennyi. Holnap reggeli 8:30-kor, vagy 8-kor. Azt mondják, hogy itt nagyon szuper a reggeli, büfé reggeli és hűha. Reméljük, hogy tényleg így lesz, és utána irány Aleppo.